A rapper elmondta, csak a közönség kedvéért szokott nosztalgiázni. Régi dalait ritkán hallgatja, azonban fontos számára a közönség érzésvilága, és természetes számára, hogy a korábbi dalai is megszólalnak a koncerten. Az újak pedig a jelent mutatják, illetve a jövő felé tekintenek. Egy olyan mixbe raktuk ezt össze, ami szerintem nagyon szórakoztató lesz, legalábbis eddig az derült ki az eddigi turnéállomásokon, hogy jól működik. És idén hoztunk magunkkal még egy zenész, egyre bővül a zenekar. Molnár Matyi nevű kollégánk szállt be, aki egy csodálatos ütőhangszeres, és ő még, hogy mondjam, még dinamikusabbá tudja tenni a táncos dalainkat, ami igazából ezt a bulit jellemzi, ahogy szoktuk mondani, ez egy ilyen uptempós buli, az azt jelenti, hogy nem játszunk benne lassú dalt, közepes tempó van egy-kettő, de lassút nem, hanem bizony ez végig buli. És hát ezek a tarhonya érlelő forróságok, amikben most így élünk ebben a egyre klímaválságosabb világban, ezek nem csak nekünk adnak feladatot a színpadon, én értelemben fitness szempontból, hanem a közönséget is, hát szóval nem szoktuk hagyni, hogy üldögéljenek. A fénytechnika, a látvány nagyon különleges volt, ugyanis minden dalhoz készült egy vizuális háttér. Geszti Péter azt is elmondta, ő nem hisz abban, hogy nagyon vibrálónak kell lenni egy koncertnek. Abba hiszek, hogy jó hangulatonak kell lenni. A jó hangulatot azt a közönséggel és a zenészekkel együtt lehet megteremteni. Az mindig az egymásra hangolódásról szól, a közös hullámhoz megkereséséről, megtalálásáról. Meg arról, hogy én abban hiszek, hogy akik eljönnek az én koncertjeimre, azok nem csak szórakozni is akarnak, és mindig azt szoktam gondolni, hogy majd remélem boldogabban mennek haza, mint hogy idejöttek. Tehát magyarul, hogy nem abban hiszek, hogy még 500 lámpát föl kell rakni, hanem abban, hogy valahogy mindennek megfelelő arányban kell jelen lenni, és nekem magamnak, mint egyfajta, ha úgy tetszik, MC-nek, Master of Ceremony, kell az egészet jól moderálnom, és valahogy úgy vezetni, meg úgy rappelni benne, hogy megfeleljek a zenei elvárásoknak is, meg egy kicsit a show hívője is legyek. A turnésorozat pécsi állomása nem okozott csalódást senkinek. A koncert a megszokott várt sikert aratta. A két órás buli ismételhetetlen örömet hozott közönségének a Káptalan kertben Pécsen. A Rapül az idő címmel adott koncertről bővebben a Pannon Televízió Pécsi Kör című műsorában értesülhetnek nézőink.